Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! A mai videónkban megmutatjuk, hogyan készítjük otthon a zsebespitát, tartsatok most is velünk! Nagyon kevés dolog kell hozzá, összesen 40 dg liszt, 15 g, azaz másfél deka élesztő, 3 dl víz, 2 evőkanál olívaolaj, egy teáskanál só és egy kevés cukor. Lássunk is hozzá! Egy keverőtálba 1 deci vizet öntök, hozzászórok 10 deka lisztet, majd belemorzsolok másfél deka élesztőt. Ezt megszórom kevés cukorral, és alaposan összekeverem. Nem árt, hogyha a lisztet, amit beleszórunk, előtte egy picit meglangyítjuk a mikróban. Kevés élesztővel fogok dolgozni, viszont több időt hagyok neki, mint más keltészták esetében. Egy habverővel pár mozdulattal elkeverem, majd a tál tetejére fólpakot teszek, de ezután várni kell egy kicsit, hogy a folyamatok beinduljanak. 40, de akár 60 percet is várhatunk, hogy az élesztőgombák jól beinduljanak, és elkezdődjön a gázképződés. Letelt az időnk, és itt látszik is, hogy milyen szépen dolgozik az a kis élesztő. ...30 dg langyos lisztet készítettem elő, és azért, hogy a liszt ne darabos, hanem lazább szerkezetű legyen, átcitálom. Egy nagyobb teáskanálnyi sót szórok hozzá, és összekeverem a liszttel. Most belekerülhet ez a gyors előtésztánk, hangsúlyozom, hogy gyors, ezt a kenyérsütésnél szokták használni, de akkor sokkal több időt hagynak neki. Az élesztős, lisztes keverékünkben volt már 1 deci víz, most hozzáadunk még 2 deciliter vizet. Végül hozzáöntök 2 evőkanál olajat, mi most olívaolajat használunk. El is kezdem a tészta összeállítását, kidolgozását. Már az elején azt érezhetjük, hogy a tészta nagyon szeret minket, hiszen annyira ragaszkodik hozzánk, hogy több van a kezünkön, mint a tálban. Cserébe adjuk meg neki mi is a törődést, és idővel szépen elválik a kezünktől és a táltól is. Erre egy kevés lisztszórással is rásegíthetünk. Akinek van, használhat természetesen konyhai robotgépet is, de szerintem jobb, ha a kezünk között alakul, formálódik a tészta. Még 1 perc, és meg is vagyunk vele. A tésztánk sima, homogén és közepesen lágy. Egy kis cipóformát alakítok ki, és lisztezem az edény alját, hogy ne ragadjon bele, illetve a tészta tetejét, hogy a levegő ne szárítsa majd ki. Letakarjuk konyharuhával, és 35-45 perces várakozás következik. Szépen megdagadt a tésztánk, úgyhogy most óvatosan kiemelem, és lemérem egy konyhai mérlegen, hogy utána majd a gombócokat pontosan el tudja osztani. Nézzétek, ott egy szép kis hólyag.
66 dekagrammot mértem le a konyhai mérlegen. Most igyekszem 8 egyenlő részre osztani a tésztát, úgy, hogy a gombócok körülbelül 8 dekagrammosak legyenek. A tésztadarabokból igyekszem gombócformát kialakítani. A tészta alját összenyomom, összecsippentem. Kicsit a kezeim között is formázom. Itt látható, hogy csípem össze az alját. És még a deszkán is korrigálhatunk rajtuk egy kicsit. Fel is sorakoztak a tésztagombóckáink, nekik most 25-30 perces csendes pihenőt rendelünk el. Úgy látom, ezt meg is hálálták, mert igen szépen kigömbölyödtek. Kicsit lisztezem a deszkát, és kezdődhet a nyújtás. Gyere, te leszel az első! A tésztagombócokból korong alakot fogok kialakítani, és addig nyújtom, amíg körülbelül olyan 3 mm vastagságú nem lesz. A kinyújtott tésztát a már előre odakészített sütőpapírra teszem, és rögtön takarom is le konyharuhával, hogy ne száradjon ki a tészta. Az utolsó is felkerült a sütőpapírra, és higgyétek el, hogy ilyenkor már nekem is nagyon bizsereg a kezem, hogy ugyanezzel a lendülettel be is tegyem a sütőbe, de muszáj lesz várni még fél órát. A várakozási idő felénél beindítjuk a sütőt, 250 fokra állítjuk, úgy, hogy a sütőtepsit is betesszük. Na látjátok, ezért mondta Judit, hogy kell ez a fél óra. A kinyújtott tészta közben a duplájára kelt. A sütőpapírral együtt ráhelyezzük a tűzforró tepsire. Ha van légkeverés, azt is kapcsoljátok be. És most figyeljetek! El sem mozduljatok mellőle, mert egyrészt gyönyörű látvány, másrészt mindössze 5 perc kell neki. A hősok hatására a pitatészta villámgyorsan felpuffad, és egy szép, nagy tölthető zseb alakul ki a belsejében. Nézzétek, így fest belülről. Ebbe a zsebbe aztán tehetitek a finomságokat ízlés szerint. Így tettünk mi is, jöhet is a vacsora. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!